Sziasztok, Martinők! Ez itt az első vlog videóm. És ez egy ilyen napi vlog sorozat lesz, és remélem, hogy tetszeni fog nektek. Túlzás nélkül számomra minden napomban van valamilyen érdekesség, vagy minden napom érdekes a maga módján. Szóval a történésből, cselekményből, eseményből szerintem nem lesz hiány. És tényleg azt tervezem, hogy így no filter, tényleg csak így nyersen megmutatni nektek, mert szerintem történhetnek érdekes dolgok, és lehet, hogy ebből a sorozatból, és lehet, hogy ebből a sorozatból a végén kinövi magát valami nagyobb is. Szeretek belevágni az ilyen új dolgokba igazából, szóval ezért készül az egész. Egyébként embertelenül hideg van, szóval nem állt rendesen fölöltözni. Én rajtam is van most sál, sapka, 5 réteg ruha, és így is érzem, hogy a kezeim azok úgy fagytak szét, hogy közben a zsebemben volt, szóval gyönyörű időjárásunk van ma is. Igazából onnan jött az ötlet, hogy mostában ez a trend, hogy a 2026 az új 2016. Én nagyon is támogatom ezt a trendet, és ennek kapcsán kezdtem el nézni, úgymond, régebbi videókat, kedvenc, régen követett, vagy most is követett videósaimtól, és a vlog az, ami mindenkinél jelen volt 2016-ban, és rájöttem, hogy baromira szeretem ezt a formátumot, szóval gondoltam, kipróbálom magam én is ebben, úgyhogy ez lett az intro rugója ennek az egésznek, szóval innen indult a mai is. Na szóval itt vagyok Pesten, de mégis miért vagyok itt? Ezt még nem mondtam el ebben a videóban. Azért jöttem, mivel tekintettel a megnövekedett RAM és egyéb csippekkel kapcsolatos számítógépes árakra túl sok kedvem meg lehetőségem nincsen új alkatrészekből gépet építeni, ezért a használt piachoz folyamodok, ezáltal vagyok most itt Pesten, amúgy is van itt dolgom, mivel Pest azért némileg nagyobb város, mint Veszprém, és boltokban nagyobb a választék, szóval szeretnék amúgy is ilyen technikai elemeket megnézni, különböző videózáshoz kapcsolatos eszközöket, illetve ezáltal fölkerestem egy drága eladót, akinek vannak használt számítógép alkatrészei, mert valljuk be, hogy a mostani gépem tök jó, lehet rajta videót vágni, nagyon boldog vagyok, csak örülnék, hogyha nem 2 FPS-sel futna az egész timeline. Némileg fel lesz gyorsítva a gép, kap egy új alaplapot, új processzort, új ramokat, vagy nem feltétlenül új ramokat, de több ramot. Martin nagyon happy lesz, remélhetőleg nap végére, és ez a cél. Másrészt pedig egyébként találkozom egy másik eladóval is, akinek pedig én adok el valamit, szóval jöttem venni, jöttem eladni, és jöttem nézelődni boldogba. Ez a mai tervem igazából. Jelenleg most hagytam el a déli pályaudvarat, és a keleti fele megyek, és nyilván használhatnék tömegközlekedés, viszont így lehetőségem van egyrészt beszámolni ezekről a dolgokról, másrészt meg amúgy szeretek sétálni. Más kérdés, hogy -10 fokban kevésbé, de szeretek sétálni, és a mozgás, meg a friss levegőn lévés az egészséges. Tegyetek ti is így! És igazából egyébként én még nem is feltétlenül vlogoltam így a csatornám történelmében. Egyszer volt másfél évvel ezelőtt, amikor pár barátommal kint voltunk Keszthelyen, és ott csináltam egy ilyen összefoglaló videót arról a pár napunkról. Azelőtt szerintem 2019-ben, szóval ez relatíve nekem még egy ismeretlen dolog. Fogom a kamerát, remeg a kép, jönnek az autók, rohadt villamos. Nem ebbe a környezetben szoktam általában videózni, viszont szeretném magam ebből kipróbálni, mert érdekesnek tűnik, és szerintem, hogyha viccesen van összevágva egy ilyen videó, és van értelme, van tartalma, van mondani valója, akkor szerintem ez egy élvezhető tartalom lehet egyébként. Na hát most és el is esek. Most futő van, mert
Kicsit benéztem a vonatot, és így 10 perc múlva megy. Gyalog innen a keleti 10 perc. Nem jön ki matek, de majd össze fog jönni mindjárt. Na, hazaértem. Időközben eszembe jutott, hogy így a visszaútról túl sok felvétel nem készült. Nagyon rohanós volt az átszállási idők, meg ugye a MÁV kési, meg a hasonlók, szóval emiatt kicsit háttérbe szóltak a felvételek, illetve az átvételről is akartam egy kisebb ilyen vágóképet, vagy bármit, viszont az eladó az nem volt benne, úgyhogy nyilván ilyenkor nem erőltetek rá emberre semmit, hogyha nem akar videóba szerepelni. A lényeg, itt van a csomag. Nagyon szépen egyébként be van csomagolva az egész, tehát hogy ilyen kis bubifólia van minden, hogy nagyon megségül, ami baromi jó. Illetve az eladó is maga kedves volt, jó fej volt, mondta, hogy bármi van, akkor szóljak neki, hasonlók, szóval tök jó, tök rendes volt. Na de nézzük is, mi van ebben az egészben. Így néz ki az alaplapon, nem feltétlenül egy ilyen legfelső kategóriásabb RGB is valami, ez egy nagyon egyszerű alaplap. A processzor benne egy i7 4790, ez egy viszonylag erős processzor, arra, amire én használom, arra tökéletes. Illetve lefeledkezünk meg arról, hogy az árban, illetve a hirdetésben benne volt a RAM is, ami 32 GB DDR3, ráadásul 2400 MHz-es RAM-ok, ez már a DDR4-nek az alsó kategóriája. Vagy a sebessége. Árat nem fogok mondani, viszont baromi jó áron sikerült beszerezni, szóval nagyon örülök ennek, illetve ezek mellett ezt a fényt vettem, ami most a pofámba világít, ami tök jó egyébként. A fényekről mindenképpen egy külön videót szeretnék készíteni, mert szerintem baromi izgalmas, illetve azt az állványt, ami jelenleg a kamera áll. Az állványt azt már megmutattam a vonaton, de igazából így néz ki, tök jó, szuper. Na de tegyük is be a gépbe ezt az egészet. Aha, az fasza. Kisebb kellemetlenség, kicsi a gép. Igen, ezt elfelejtettem, de ez így szemre nekem föl sem tűnt, hogy ugye ez egy ATX-es lap. Ez kurva gáz. Aha, hát akkor ezt már befejezzük legközelebb. Bassza meg!